Szépen becsomagolt, kisebb és nagyobb, gömbölyű és szögletes ajándékok sorakoztak a Lucsonypince asztalán december 14-én csütörtökön. Karácsonyi ajándékok ünnepélyes átadására került sor ugyanis a Példa Egyesület Fogad Örökbe egy gyermek karácsonyi álmát elnevezésű akciójának keretében. A Fogad Örökbe egy gyermek karácsonyi álmát akciónk 5 éve indult. Erdős Anita egyesületi tagunk ötlete nyomán indultunk el, és hát ez így az egész csapatot megmozgatja, illetve nem csak a csapatot, hanem hatalmas támogatói réteget is, ugyanis a karácsonyi ajándékokat, azokat mindig úgymond külsős, magánszemélyek vagy vállalkozások szokták megvásárolni. Évről évre több száz gyereknek az álmát sikerül valóra váltanunk, idén 316 gyereknek az arcára tudunk mosolyt csalni. Az ünnepségen rövid köszöntő után az adományok első 24 csomagját osztották ki a mosonmagyaróvári gyerekeknek. Mind a nagyobbak, mind pedig a kisebbek nagy örömmel vették át az adományokat. Az idei ajándékozáson többek között részt vette a folyamatos fejlesztésre szoruló Németh Emma és családja is. A kislánynak már nem először nyújt segítő kezet a Példa Egyesület. A Példa Egyesület már tavaly is meglepett minket ebben az akcióval, ami nagyon-nagyon-nagyon jól esett, mert egy olyan fejlesztőjátékkal lepett meg minket az angyal, ami a Emmának nélkülözhetetlen volt a kézügyességének a fejlődéséhez. Idén is felkeresett minket a Példa Egyesület, és nagy boldogság töltötte el minket, mert pont gondolkodtunk, hogy mit lehetne, hogy lehetne Emmának, mi az álma, hogy lehetne még jobban igazából a mindennapjait még boldog tenni, és igazából az egyik álmunkat így úgy néz ki, hogy teljesíti az angyalka. Fogad sok szeretettel és boldog karácsonyt kívánok! A Példa Egyesület a jövőben is folytatja támogató, segítő munkáját, hiszen egyre több a rászoruló család. Mészáj Réka elmondta, a segítő szándék is egyre népszerűbb, ezért hozták létre az élmények adományozásának lehetőségét is. Ennek keretében több mint 600 ezer forintot gyűjtöttek, így a rászoruló gyermekek és családok többi között nyári táborra, különféle élményekre, cirkuszra, bábszínházra, állatkerti kirándulásra, moziba juthatnak el.